180 perc Kakukkel Tamással. Az LMP javaslatcsomagot dolgozott ki a terrorveszéllyel kapcsolatban, megoldási javaslatok ezek. Itt van velünk a stúdióban Gál József, az LMP elnökségi tagja, szakszóvivő. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok önnek és a hallgatóknak is. Hát, ez egy vastag dokumentum, 19 oldal. Gyakorlatilag egy konkrét kodifikációs javaslat is van benne, amely az alaptörvényre vonatkozik, a büntetőtörvénykönyv kiegészítésére, módosítására. Nyilván részleteiben nehéz erről beszélni ennyi idő alatt, de talán az megfogalmazható, hogy mi a legmarkásabb különbség a kormány és az önök álláspontja között a javaslatukkal kapcsolatban? A lehet más a politika mindig is az bizonyítja be a parlamenti munkában és a politizálása során, hogy nem csak beszélünk, hanem cselekszünk is, és mindig, hogyha valami konkrét állításunk van, amellé letesszük a konkrét javaslatunkat is. Így történt most is, amikor ugye a kormány benyújtotta az alaptörvény, vagy hát ugye közvéleményben felröppent a kormány alaptörvény módosításának tervezete, az LMP készített erre egy alternatívát, ami szerintünk egy 21. századi alternatíva lenne. A probléma az valós. Tényleg növekedhet akár a terrorfenyegetettség is, de nem úgy kellene kezelni, mint ahogy a kormány kezeli. Ha végigvesszük a konkrétumokat, ugye itt a legnagyobb probléma azzal volt, hogy a kormány 60 napra a miniszterelnök kezébe adna egy kvázi rendeleti kormányzási lehetőséget. Mi azt mondjuk, hát hogy ez egy rendkívüli jogrend keretében történik, mint ami természetesen. Ezt önök hosszúnak tartják. Hát mi nagyon hosszúnak tartjuk, pont azért, mert ezt meg úgy lehetne kihirdetni, hogyha terrorfenyegetettség áll fenn. Terrorfenyegetettségre viszont sehol nincs egyetlen egy definíció sem a magyar jogrendben, és az alaptörvény módosítása Fidesznek sem rendezte volna ezt a terminológiát, tehát lehet, hogy a önök megtalálták, hogy mi lenne ez a terminológia? Hát mi azt mondjuk, hogy eleve nem kellene 60 nappal operálni, hanem 72 órával. És a terrorfenyegetettséget pedig úgy kellene esetleg bevezetni az alaptörvénybe, hogy például a 48. cikkeit módosítjuk, ahol azt mondjuk, hogy nem csak a súlyos erőszakos cselekmények esetén lehet, hanem terrortámadás vagy súlyos és erőszakos cselekmények esetén lehet ilyet kihirdetni. Ez már megoldana nagyon sok problémát. Mi a 72 órát támogatjuk. Ugyanis a Fidesz azzal érvelt, hogy lehet, hogy rendkívüli helyzet esetén nem lehet összehívni a parlamentet. Tavaly előtt decemberben megcsinálták azt, hogy 2 nap alatt összehívták a parlamentet, amikor az új UDI rendszerről kellett dönteni. Hát mondjuk ez azért békeidőben történt. Hát békeidő persze, de ugye a javaslatunk ezzel is számol. Azt mondjuk, hogy 72 óra után a parlamentnek ugye 2/3 lehet 60 napra meghosszabbítani ezt az állapotot, majd utána 4/5-del, de hogyha ez nem lehetséges, akkor a köztársasági elnök a közjogi méltóságokkal együtt és a vezérkar vezetőjével együtt dönthet arról, hogy meghosszabbítja ezt az állapotot. Ez mindig attól függ, hogy mi történik. De még egyszer mondom, itt ugye az a lényeg, hogy a Fidesz javaslata konkrét cselekmények nélkül adott volna a miniszterelnök kezébe olyan jogosultságot, ami szerintünk túlzó. Ugye például itt volt arról is szó a javaslatban, hogy ami kiszivárgott, hogy a médiába bemehetnek a rendvédelmi szervek, és lekapcsolhatnak televíziókat, rádiókat. Mi pont ezzel szemben azt mondjuk, hogyha rendkívüli helyzet van, hogyha probléma van az országban, akkor ki kell használni minden a lehetőséget, ahol tájékoztatni tudjuk az embereket. Tehát nem a tévéket, vagy a nekünk éppen nem tetsző tévéket kellene lekapcsolni, hanem esetleg azt lehet beírni a törvénybe, amit mi javasoltunk is, hogy akár a magántelevíziók, a kereskedelmi televízióknál legyen egy ilyen kötelező közszolgálati blokk, ahol tájékoztatjuk az állampolgárokat. Igen, azért ezekben a kényes helyzetekben csak utalnék az árvízre, amivel jelentős tapasztalataink vannak, azért a hiteles tájékoztatásnak óriási szerepe van, hiszen pánikot lehet vele megelőzni. Pontosan, és a hiteles tájékoztatás például nagyon egyszerűen megoldható, hogyha felveszünk egy olyan hangfelvételt, amit mindenkinek kötelező lejátszani, és ezzel szerintem senkinek az egész világon nem lenne problémája. Büntető törvénykönyv. Mi az, ami hiányzik belőle, és mit gondolnak, hogy megoldás lehet, vagy előbbre viheti? Ugye mi itt külön jogállásokat állapítanánk meg a büntető törvénykönyvben, hogy terrorizmusra való úszítás tényállását bevezetnénk, terrorista csoportok szervezése, például egy önálló elkövetési magatartás lenne. Ami a legfontosabb a büntető törvénykönyv módosítása kapcsán, az az, hogy európai szintű együttműködés kell. Egy kontinensen élünk,
az Európai Unión keretein belül, és azért mondjuk, hogy európai szintű, mert ugye vannak olyan országok a környezetünkben, amik nem Európai Uniós tagok, tehát ezért mondtam direkt azt, hogy európai szintű együttműködés. Itt láthattuk például a párizsi merényletek során, hogy amikor az egyes adott tagállamok és országok belbiztonsági szervei rá voltak arra kényszerítve, hogy információkat cseréljenek ki, akkor sokkal jobban működött a biztonság Európában, és sokkal gyorsabban tudtak nyakon csípni olyan embereket, akik potenciális terroristák voltak Európában. Térjünk át másik témánkra, hiszen itt van a levegőben. Népszavazás a kötelező betelepítési kvótáról. Önöknek mi az álláspontja? Támogatják, nem támogatják? Hát ugye itt a magyar közvéleményben folyamatosan változik az egész helyzet, például ugye tegnap volt a Nemzeti Választási Bizottságnak is hát hogy mondjam, szépen fogalmazza, érdekes ülése. Lehet más a politika, mint a részvételiség pártja minden népszavazást támogat. Az egy másik dolog, hogy a Fidesz az kiüresítette a népszavazás intézményét. Ugye mondhatni azt, hogy a Fidesz többek között úgy tudott 2010-ben választást nyerni, hogy előtte volt egy sikeres népszavazás, emlékszünk a vizitdíj, a kórházi napidíj, a tandíjról, és ezt kihasználva tudta növelni a támogatottságát. Persze, most ebben az esetben is vonatkozik ez a kiürés, hát ez elég jelentős tét, amit most szó van. Azt akartam mondani, hogy természetesen ebben az esetben is nagyban hozzájárul Gyurcsány Ferenc ugye ténykedése és az egész 2006-tól tartó cirkusz az országban. Ugyanakkor ahogy hatalomra került a Fidesz, ennek köszönhetően is rögtön módosította a népszavazási törvényt úgy, hogy még nehezebb népszavazást tartani ma Magyarországon. Ezért találjuk magunkat szemben azzal, hogy a népszavazás intézménye nem maradt a népnél, ami a funkciója lenne, hanem a kormánynál van, és a kormány indít csak népszavazást. Ha a nép akar népszavazást indítani, vagy állampolgárok, akkor verőlegényekkel találjuk szemben magunkat. Jó, a lényegre térjünk rá. Az LMP mit gondol a kötelező betelepítési kvótáról? Elutasítja vagy támogatja? Hát én két részre választanám szét a dolgot. Ugye a parlamentben mi azt mondtuk, hogy azt az 1300 ellenőrzött menekültet, aki már itt van Európában, azt a Magyarországnak be kellene fogadnia. Nem csak azért, mert hogy azok máshol nem lennének jó helyen, hanem azért is, mert Magyarországon az elmúlt évben 200 000 migráns ment keresztül. Emlékezzünk csak vissza, amikor lezárták a szerbiai határt, akkor Horvátországon keresztül vonatoztatták a migránsokat Ausztria felé. Ez nem nagyon kapott akkora vízhangot a médiában, mint a röszkei események, ezért is lehet, hogy sokan nem tudnak róla, de itt most olyan helyzet állt elő, hogy Magyarország a jelenlegi szabályozások és a jelenlegi keretek között vagy azt mondja, hogy köszönjük szépen az 1300 ellenőrzött, belbiztonságilag mindenféle szempontból átellenőrzött és átvizsgált menekülteket befogadjuk, vagy Németország megelégeli a dolgot és visszaküldi hozzánk a nálunk regisztrált 200 000 embert. Itt lehet választani, hogy melyiket. Ezért mondtuk mi az, hogy afelé kellene gondolkodni, hogy lehet, hogy Magyarországnak hosszú távon jobban megéri ezt az 1300 embert befogadni. Ugyanakkor az LMP letett az asztalra egy javaslatot nyáron, azt a 24 pontját, amiben azt mondjuk, hogy kvótára szükség van, de világkvótára, és a kvóta önmagában nem egy megoldás. Hát igen, most itt azért a népszavazási kérdés eléggé leegyszerűsíti a dolgot. Igennel, meg nemmel lehet rá válaszolni. Önök mit mondanak a szimpatizánsaiknak? Elutasítják, vagy... Hát mi ugye nem mondtunk semmi konkrétat, nálunk még döntés előtt van ez a dolog, mint ahogy mondtam, hogy kezdtem, ugye az LMP a részvételiség pártja, nálunk ezt nem az országos elnökség fogja eldönteni, hanem egy nagyobb fórum. Van egy olyan fórumunk, hogy az országos politikai tanács, az kvázi a párt parlamentje, mi itt fogjuk ezt eldönteni, ez kicsit lassabb döntéshozás, de utána mindenki megnyugodhat, hogy ez a párt álláspontja, amint lesz konkrét, szívesen eljövök és ismertetem is. Természetesen, tehát még nincsen kialakult álláspont. Várjuk, hogy mi fog történni. Ugye tegnap volt a Nemzeti Választási Bizottság ülése, és azok után, ami ott történt, hát megvárjuk, hogy a kúria mit dönt. Köszönöm szépen, Gál Józsefet, az LMP elnökségi tagját, szakszóvivőjét hallották.